Döbbenetes, hogy a kormány és a köztársasági elnöki hivatal is úgy tesz, mintha nem is lett volna ENSZ közgyűlés, pedig ha a pandémia szerződést és az ehhez kapcsolódó dokumentumokat elfogadják a WHO égisze alatt, az rendkívül brutális mértékben fogja a magyar nemzeti szuverenitást sérteni és az emberi szabadságot korlátozni. A világ történelemben először szerepel egy ilyen nemzetközi dokumentumban a világ kormányzás kereteinek a megalapozása. Szó szerint ezt írták le benne, és idézem, arra készül a WHO, hogy felülbírálhassa a szuverén nemzetek egészségügyi intézkedésekkel kapcsolatos döntéseit. A nyári ülésszak során igyekeztem a külügyminisztériummal erről egy értelmes párbeszédet kezdeni, de az államtitkáruk sajnálatos módon legyurcsányistázott engem. Remélem, hogy ön nem ezen a szinten van, miniszterelnök úr. Arra kérem, miniszterelnök úr, hogy biztosítsa a magyar embereket, hogy tiltakoznak a világkormány létrehozása ellen. Azt kérem, miniszterelnök úr, hogy a magyarok egészségügyi adatait semmilyen, pláne nem a Big Pharma által nyíltan pénzelt nemzetközi szervezetnek ne adják ki. Azt várjuk el, miniszterelnök úr, hogy ne engedjék meg, hogy egy etióp marxista terrorista, Tedros Ghebreyesus, veszélyhelyzetet hirdethessen ki Magyarországon, és dönthessen arról, hogy milyen egészségügyi intézkedéseket kell a magyar államnak kötelezően végrehajtania. Azt várjuk el, miniszterelnök úr, hogy ne vezessék be Magyarországon a globális egészségügyi bizonyítványokat, és ne kapjon a WHO ellenőrzési jogokat nemzeti erőforrások felett, mert ezek mindegyike szó szerint szerepel ezekben a dokumentumokban, amelynek az egyikét már el is fogadták az ENSZ közgyűlésen. Első körben november 30-áig van lehetősége a magyar kormánynak is tiltakozni ezen tervek ellen, illetve a végső elfogadásukra jövő év májusában kerül sor, akkor, hogyha önök nem lépnek fel az ENSZ-ben, illetve minden nemzetközi szintéren ezzel szemben. És ezt nem csak a saját pártom nevében kérem öntől, miniszterelnök úr, hanem annak a több tízezer embernek a nevében is, akik már csatlakoztak a Mi Hazánk Mozgalom aláírás gyűjtéséhez ebben az ügyben. A globalistákkal való szembenállás mellett a gazdaságunknak az élelmiszer önrendelkezésre való áttérése is rendkívül fontos ahhoz, hogy meg tudjuk védeni a szuverenitásunkat, illetve Szlovákiához hasonlóan Magyarországon is szükség van arra, hogy a készpénzhasználat jogát az alaptörvényben védjük meg. Adatok kiadásának kérdése is előkerült, azt tudom mondani önöknek, hogy semmilyen adatot nem adunk ki, a törvények Magyarországon világosak, és ezt a kormány számára nem teszik lehetővé.